A tavasz beköszöntével a turizmus is ébredezik Székesfehérváron. A nappalok lassacskán hosszabbak lesznek, az éjszakák rövidebbek, az időjárás is egyre kedvezőbb, mindez együttesen pedig pozitív képet festhet a városi turizmus jövőbeni helyzetéről, azonban egyelőre csak óvatos becslésekről lehet beszélni. Nem nagyon látunk előre húsvétre, akár pünkösdre még, hiszen az elmúlt években az utazási szokások nagyon megváltoztak, az utazási döntések nagyon lerövidültek, utolsó pillanatban döntenek egy-egy hosszú hétvégéről az emberek. A városba látogatók rengeteg színes és érdekes kulturális programmal találkozhatnak, az aktív pihenésre vágyók pedig akár a Sóstóra is ellátogathatnak. A Sóstó kínálatával pedig egyértelműen ennek a szegmensnek tudunk egy akár egész napos programot kínálni. Keresettek természetesen a rendezvények, már keresik az éves rendezvény naptárt, a palettát, az emberek, úgyhogy hát abban bízom, hogy mindez a kínálat és Székesfehérvár elhelyezkedése és egyáltalán a belföldi utazási szokások átalakulása kedvezni fog nekünk ebben az évben is. Az egyik székesfehérvári hotel ismét rendhagyó programokkal készül a húsvéti időszakra a vendégei számára. Húsvét az nálunk hagyományosan teltházas időszak, hiszen az első olyan hosszú hétvége mindig az évben, amikor már ki lehet mozdulni, jó idő van, tavasz van, nálunk mindig vannak élő nyuszik, bárányok, már simogatni nem lehet őket, csak nézni, de ezt nagyon szeretik a családok. Úgyhogy a családi szobáink, vannak két légterű családi szobáink direkt családok részére, nagyon hamar elkeltek, úgyhogy most már főleg olyan szobánk van néhány szabadon, ami inkább csak két főre alkalmas. A szépkártyával történő fizetések a kereskedelmi szálláshelyeken a tavalyi évben 26%-kal nőttek, ami közel 2 milliárd forintos növekedést jelent. Az adatok alapján a székesfehérvári szállások esetében maximálisan a vendégek 20%-a használ szépkártyát. Ennél lényegesen többen élnek a Széchenyi pihenőkártya adta lehetőséggel a vendéglátóhelyeken, vagyis az éttermekben és a kávézókban.